Születlek ám videóra. Mit akarol? Üssé nekem doberőt, mert dobok. Hova dobjak, vagy hova üssek neked? Mindegy, kalimpáljál valamit a levegőbe vagyok. Szégyellem magam, no. Nem is vagy te szégyellős. Jazzdobos vagy. Hát egy két doberő. Jó, innen már azért véletlenül ide készítettük a szívot. Egy dob! Többször így! No! Jó, beóta, bemelegít. Gámbor Jimmy-től talán jó lesz a budapesti megtermékenyítő. Nem, én szeretném a nótámat elhúznád. Ismered ezt, hogy a falu végén van egy kocsit rá, hogy el tudod behúzni. Na, csináljunk valamit, na nézzük. Na, csinálj, nótás valahogy, de ne legyél. Az együttesre szoktad. No. Oh, yeah. Oh yeah! Üdes vadul! No, no!